Na hát üdvözöllek titeket a mai videóban. Ja, itt van velünk Kakaó 25, üdvözöllek És Nikolicsó. Na, más néven Sem4, ahogy mondjátok. És elkezdünk egy túlélőt, egy Minecraftos túlélőt. De itt vagyunk a fán, miért nem? Hát jó, de én ezt a fát akarom kivágni. Jó van, vágj azt, ez az én fám lesz és kész. Na, srácok, légy szíves, iratkozzatok fel rám, és Kakaó 25-re is. Vágjuk a fán. Sokkal biztonságosabb így lejönni. Ja, és ugyanakkor lesz font a videónk Kakaóval, úgyhogy várjuk. Sem4-re iratkozzatok fel, ő a legjobb. Várjuk a megtekintéseket. Na. Ezt szerintem craftoljából, tehát kard. Hát de még nekem nincs bot. Ja, bot is. Hát craftoljából. Valahol hallottam paukocska. Nem tervezünk most egy Minecraft kijátszást, de az is lesz. Ugye? Igen, lesz hát. Miért ne lenne? Szeressük a Minecraft. Jó, nekem már van facsákányom. Igen, menjünk bányászni. De várj, de hova? Visszük a... Jó, nálam a crafting table. Jó van, na. Gyere, itt kezdjünk el. Csinálok egy lépcsőt lefelé. Te addig vágj fát. Jó van. Én egyedül lemegyek a bányába. Jó. Amúgy nagyon szépen köszönöm, srácok, a 100 feliratkozót. Ez így a legjobb. Nem jó, nehogy legyen itt. Köszönöm, srácok, a 100 feliratkozót, ez így nekem nagy... Sokat jelent neki. Hát igen. Szereti a gyerekeket. Ezt meg sem hallottuk? Bármit utálja az emberiséget. Na, ezt most hagyjuk, mert ez vége. Aha. Amúgy nem zavar, hogy itt van pont mellettünk egy bánya, egy ilyen... Hol? Én nem látom. Itt van pók. Hát ezt gyorsan kiírjuk, szeg. Ezt te csináltad ezt a bánya lejárat? De nem. De hol vagy? Oh. Most szerzünk követ, jó van? Jó van. Kő. Nem is vettem ezt észre. Megeszem a pókot. Finom? Na, meg se fogom menni inkább. Leteszed a crafting table-t? Kell? Igen. Mire? Craftolni boltát, csákányt, kardot, mindent. De minek kell lenni minden? Hogy megölhessük. Adj oda. Itt van, tessék. Már craftoltam. Ez kettő. Nekem ragadja. Jó, odaadom többi fost utcai. Meg egy kard. Jó, most már van 2 utcom. De a Lizit ne hagyjuk már itt. Jó, de én még egy kicsit gyűjtök. Elviszek egy crafting table-t. Jó. Itt hagyjalak? Ez valamilyen ércet találtam, ami szerintem értéktelen. A réz az értéktelen. Abból meg egy kardot sem, vagy ilyen... Jó. Vigyázz, futás! Futtam, van lett egy creeper. Ennyire félsz egy creeper? Hát felrobban és meghalsz. Mondjuk nem egy robban. Na én felmegyek házat építeni, jó? De mennyi? kalandozzunk, és utána építsünk, ne egyből. Mert lehet, hogy szerzünk, találunk egy... De várj, de még izé... Vágjunk sok fát. Jó, te fát vágsz, én meg követ. Jó. Ez így oké. Mit csinálsz te ott? Most éppen kivágom ezt a részt, de a kakaó nézőinek nem lesz kivágva. Iratkozzatok fel Sem4 csatornájára. És kakaóra is. Mondjuk nekem most ki van vágva, úgyhogy ezt a te nézőinek mondom.
Amúgy nem tudom, mit tervezzek 100 feliratkozó. Mindjárt eltörik a kőcsákányom. Aha. Upsi. Szerintem addig törjön el, és akkor menjünk el kalandozni. Hát még azért van szusz benne. Hol vagy, várjál? Megkeres. Menjünk kalandozni. Jó, mindjárt végül csak oda megyek hozzá. Mennyi köved van? 19, azt odaadja? Nekem 31. Nem, maradjon nálad nyugodtan. Menjünk el. Jó, menjünk. De Sparky. Követlek. Jó, de ezt... Nekem is van. Most éppen kivágod ezt a részt? Vágd ki. Folytatjuk hosszú útunkat. Hol vagy? Hol vagy? Itt vagyok! Dagadtad, jó, várjunk. Na, Itt egy nagy malac. srácok, én jelentkezek, hogy a... Egy nem, az kicsi, ez kicsi. Srácok, jelentkezek, hogy találtunk falut. Micsoda? Hát jelentkezek, hogy találtunk egy hülye falut. Jó, megyünk tovább. Csak az a baj, már kezd lemenni a nap. Ez a legrosszabb. Akkor most kezdjünk el építeni egy házat. De nem keresünk egy falut, nem? Hát de meg fogunk hallgatni. Na, most srácok, ezt majd a következő részbe fogjuk megkeresni a falut. Először felhúzok gyorsan egy nagy béna házat. Most nem is kell szépnek lennie, csak éljük túl az éjszakát. Én vágok fát. Jó. De minek? Nem tudom, csak kell. Hát valamiből kell lennie. Ja, jó. Most építem a házunkat. Én még vágok fát. A facserkánnyal, ami még megmaradt. A játék eleje óta. Megvan, igen, Jézusom, gyorsan halak. Ez a te házad, jó, Nikolics? Nem, itt most csak meghúzzuk magunkat. Nehogy beizélj! Jó, Nikolics, van ajtód egyébként? Most kraftolok. Legyen a türelmet. Nem vagyok türelmes. Akkor... Már jön is a zombi! Ó, jaj. Jó, jön a zombesz. Nehogy kinyisd, mert meghalunk. Mennyi HP-d van? Jó, még van sok, de... Kimegyek, és megölöm. Nem mész ki, mert akkor én fogok meghalni, nem te. Van fákjánk? Nem. Én csak égetsz. Mit égetsz? Jó sokat. Jó, Nikolics. Fú, majdnem meghalunk. Pogy. Szerintem várjuk meg a reggel. Reggel találkozunk. Te nem vágod ki? Nem eddig reggel. Jó, régen talán. Ha szeretnétek tovább ezt a videót, akkor iratkozzatok fel, lájkoljatok, és adhatok, és a legjobb ötleteiteket hogyha akartok Minecraft videónak nevet adni, amiben ti is benne szeretnétek lenni, akkor mindent csináljatok. Lájkoljatok, iratkozzatok fel, és megadhatjátok amiben ti is benne szeretnétek lenni világnak a nevét. És az is lesz.